Sziasztok, zenehallgatók, hifisták! A stúdióban Palit köszönhetem. Köszönöm szépen. Sziasztok! És hát Sziasztok. az ZS Acoustics bariton hangszóró kábelt hasonlítottuk össze egy AudioQuest K2-es kábellel, ami hát ugyan régebbi típusú kábel, de abszolút egy csúcs típusú AudioQuest kábelről van szó, ami hát 20 000 eurós, körülbelül 20 000 eurós kábelről beszélünk. Pali, miket is hallgattunk? Hát erről a Marantz demo lemezről, 14-es edíció. Igen, hallgattuk hibásan van fölírva, ez nem Charlie, de Shirley Horn. Shirley Horn. Énekesnő, zongoristanő. A Here's to Life lemezről van különben. Aztán a Eva Cassidy Fields of Gold, egy Sting számot, ami Igen. érdekes volt, és a Sinner Prayer Joe Bird, Ronnie Earl társaságot. Igen. Hát, és aztán beraktunk egy olyan felvételt, ami ugye hát, a Carmen, a Bizétól a Carment, konkrétan Habanérát és a The Gypsy Songot. És azért érdekes ez a felvétel, mert ez a nagy stúdióba készült, ahol mint egy koncertterem akkora, nagyon jól felszerelt, és a lehető legtermészetesebb módon van felvéve. És tesztre meg ez azért jó, mert ha járunk élő koncertekre, akkor ezt a hangzást meg tudjuk hallgatni, tehát tudjuk valamihez mérni azt a hangfelvételt, amit hallgattunk. Tehát nem egy olyan pop zenei vagy stúdió felvétel, amit élőben nem tudunk meghallgatni. Na és hát... Mondjam a szubjektív véleményemet. Igen, szubjektív véleményt, hogy végül is igen, ez mit hallottál, mi a kulcs szó, hogy szubjektív, mert tényleg ízlés dolga is. Hogy és a felvételek között is van különbség, tehát egy színezett felvétel már félreviheti a végeredményt. Igen, hát itt bízunk benne, ez egy Marantz demo tesztlemez, úgyhogy gondoljuk, hogy ez nagyon jó, és tényleg jó szólt. Igen. Ez a Shirley Horn, ami nekem szubjektív is nagyon tetszik, mint zeneileg. Sok éven keresztül hallgattam ezt a CD-t, ezt a lemezt. És igen? Tartalmilag ugye énekes, tehát énekhangról van szó. Igen, egy jazz felvétel, egy standard. Sok ilyen elnyújtott cintányérokat hallunk benne. Igen. És a mélyekkel kapcsolatban, izé is volt, dobok is voltak. Persze, hát egy... Tehát bodok és... Komplet trió. Basszus, tehát bőgő. Igen, nagy bőgő. Amin talán legjobban a felvételeket meg lehet ítélni, az a nagy bőgő. Legalábbis én ott szeretem kezdeni. A mélyekkel kapcsolatban. Igen, a mélyekkel, de milyen formás-e, vagy szétömlött, vagy formátlan, vagy csak ott zümmög az alján. Igen. Úgyhogy nagyon lényeges. Itt mind a két kábellel jó szólt, nekem ebben az esetben ehhez jobban tetszett az AudioQuest-es verzió, K2-es. A K2-es, igen. Viszont ez minden az összehasonlítás alapján van. Ha nem tudod összehasonlítani, bravúros egyik is, másik is. Igen, mert amúgy mind a két kábel kitűnő. Igen, ez tényleg egy súlykategóriában vannak. Nagyon tetszett nekem, amit mondtál, azt a hasonlatot, kamerán kívül, ha elismételnél. Hát körülbelül, hadd ne menjek egészen mélyére, de arról volt, azt a hasonlítást. Azt a hasonlítást, hogy a baritonnál hosszabb távon lehet élni, hasonlítottam ezt egy házassághoz, ebben a számban, és a másik, a K2-es, az esetleg egy röpke kaland, meg minden brillanciójával ott volt, úgyhogy nekem nagyon tetszett a mély is, meg a formája is, de mondom, nem tudnék dönteni, ebben az esetben közelebb áll hozzám, annál a felvételnél. Igen, a szerető kifejezést. Igen, szeretetre méltó minden.
Fields of Gold, Eva Cassidy-nek a előadásában, ott viszont a baritont választanám. És Ott miért? kellemesebb, nem volt annyira, igaz, hogy maga a zene is, ott egy gitár dominál, Amúgy az egy elég jó koncertfelvétel, tehát az nem Igen. stúdió, de aki fölvette, az azért Igen. értett hozzá. Amit mondjuk zavart engem, a taps nagyon ki volt hangsúlyozva, nem az a taps, amit De az csak az élőben- elején volt. Az az elején, persze. No, igen, az, Hogy az play, valahogy- playhesen szól, tehát Igen, kicsit meg volt is. masteringolva. Nem, Vagy? én szerintem azt azért hallottak úgy, mert nem volt külön rá mikrofon, és a mikrofonok nem arra voltak irányítva. Ilyenkor ilyen kicsit olyan csősen hangzott az Igen, egész. hát ez már te porondod, igen. Igen. És ezért hallottuk, tehát nem volt külön mikrofon. Néha raknak, hát ez egy koncertfelvétel, Igen, és valószínűleg arra külön kábelezést, külön mikrofont már nem használt. Viszont nem akarta a felvételből kihagyni, mert az elején, hogy halljuk, hogy ez egy élő felvétel, azért oda kellett az a taps, Igen, hogy, igen, hogy, igen. hogy jön és kezdődik a Viszont a harmadik, a Joe Bird, Ronnie Earl, blues felvétel, The Broadcasters, és itt is mind a kettő jó hangzott, de azt hiszem, hogy itt is a bariton győzött nálam ebben a számban. Ami a komoly zenét illeti, a habanera és meg a gypsy song is, itt lehet, hogy a zenekar simában szólt a baritonnál, de viszont a K2-essel több részletet hallottunk, és szintén mélyebbre ment. Mélyebbre ment a énekhang, viszont a Rosie Middletonnak, a mezzosopránnak a éneke megint csak a baritonra szavaznék ebben az esetben. Úgyhogy ideális volna mind a két kábel és mind a kettővel hallgatni szombaton a K2-vel és vasárnap a baritonnal. Vagy fordítva. Értem. Vagy páros héten és páratlan héten. Igen. Úgyhogy nagyon jó. Nem beszélve magáról a hangfáról. Igen, tehát itt most egy-egy a pár szót. Dyna Audio Confidence 30-asat hallgattuk, és ezen teszteltük a kábeleket is. Úgyhogy az érdekes a Confidence 30-asnál, hogy ez egy kis oszlopos hangszóró, de eléggé mély hangsúlyos, tehát, és kitölti a teret, mert a újabb verzióknál a mély hangszórónak az átmérőjét megnagyobbították. És Nagyot tud szólni. ez az, igen, nagy. Tehát van neki akusztikus nyomása. És ez egy majdnem 50 négyzetméteres szoba, amiben a magas mennyezet az ugye az 3,17, tehát a köbmétere elég nagy, és az ember nem gondolja, hogy egy kisebb oszlop, mert ez nekik még a kicsi oszlop. Ugye van a 50-es, az a nagyobb, ott ugyanilyen mély hangszórókat használnak, és aztán van a 60-as, ott meg még nagyobb átmérőjű hangszórók, és az persze még nagyobb. Az lenne, azt mondanám, hogy a legideálisabb ebbe a szobába. De ezek is abszolút kitöltötték, tehát ez egy meglepő dolog volt. És hát amúgy meg... Igen, már a régi rómaiak mondták, hogy variáció delectata, változatosság örömet szerez, úgyhogy itt is a hangfal változatosság. Biztos vagyok abban, hogy javítottak a mély hangszórókon, tehát lehet, hogy erősebb mágneseket használtak, a tekercseken is változtathattak, mert amúgy megvan az ereje, tehát... Igen, ezt éreztük, és a tutiknál, a szimfonikusoknál ez csoda jó hangzás volt. Most eltekintve a kábelektől, Igen, maga a zenei élmény. Tulajdonképpen nagyon mind a komoly. két kábellel Igen, lenyűgözően szól. Tehát... Élő volt, a zenekar itt volt, éreztük Igen. a hangszereket, a zene tényleg gyönyörűen a közepéről szólt, úgy, ahogy el tudjuk képzelni, hogy ott volt. Igen, tehát a térhatás, az az igen. illúzió, hogy közöttük vagyunk, vagy előttünk játszanak, tehát mindegy koncerten. És ez a élő koncertfelvétel, ez nagyon kritikus. Tehát mondjuk, ha én ezt elviszem egy kiállításra, elég nekem csak ezt az egy számot tőlük vinni. Most konkrétan a
The Gypsy Songra gondolok, ahol aztán időzelben nagyon eldurulnak a dolgok, ugye a szám vége felé, hogy rengeteg hangszer játszik, és hát azt nehéz visszaadni, mert többnyire azon úgy összemosódik, úgy nem kottázható, nem hallható a dolog, olyan káosznak hangzik. És a élő koncerten halljuk, akkor ez ugye nincs, de ezen a felvételen is. Tehát elég... Majd megkérlek legközelebb a Rimsky-Korsakovnak a spanyol kapricsójával folytatjuk. Igen. Ezt nem lehet kiállni. Szerintem valószínűleg akkor nem leszel itt utoljára. Bízom benne, hogy nem. Ez zenei élmény mindenkinek, még annak is, aki beszél róla. Úgyhogy... Visszatérve a kábelekre, mert mondtad, hogy nagyon jó kábelek, hogy tetszenek, hogy tulajdonképpen bármelyikkel tudnál élni. Igen. De hát, hogy ugye nagyon drágák. Na most az érdekes, hogy a AudioQuest K2 azon mondom, azon 20 000 euróba. Tehát az a kategóriás egy olyan 3 méteren. De a bariton nem. A bariton ennek az 1/10. Erről beszéljek. 1/10. Ami viszont meg már... Így már érdekes lenni ugye? A dolog. És ha ezt veszem figyelembe, hogy a másik 10-szer annyiba kerül, igen. És úgy néz ki, hogy még jobb is, vagy legalábbis összehasonlítható. Így csak ajánlani tudnám, és a érdeklődőknek meg itt a helye a központi fotelben. Leülni és hallgatni. Hát akkor ez egy jó végszó. Úgyhogy örültünk, hogy megnéztétek a Köszönjük videót. szépen, És sziasztok! Sziasztok! Ak sa ti video páčilo, tak sa prihláš na odber môjho YouTube kanála. Pozri si aj iné moje videá, klikni na obrázok vo videu teraz.